Szeretettel köszöntök mindenkit, sziasztok! Már vásárolhatóak a saját fejlesztésű prémium kategóriás nis parfümjeink, azonban történt egy olyan jellegű változás, hogy nem a meglévő webáruházunkban, hanem az ansa.hu-n létrehoztunk egy új webáruházat, ezt most itt láthatjátok is. Azért is lényeges, hogy ezt az új webáruházat létrehoztuk, mert üzleti szempontból nekünk ugye célszerű volt ezt elkülöníteni az alapwebáruházunktól, illetve tudomásunk szerint ez az első olyan webáruház Magyarországon, ahol kifejezetten a parfümök tekintetében csak magyar fejlesztésű nis parfümöket lehet vásárolni, és csak az adott márka, tehát jelen esetben az Ansa Parfüm saját fejlesztésű nis parfümjeit. Ezt egyébként úgy értem, hogy az ansa.hu-ra soha nem fognak felkerülni külföldi gyártók, külföldi parfümörök parfümjei. Itt minden parfüm magyar fejlesztés, saját illatok, minden parfüm receptúrája kizárólag a mi tulajdonunkat képezi, azokat mi készítettük. Az oldalon találhattok egyébként hasznos bejegyzéseket, például, hogy miért merünk a nis parfümjeinkre illatgaranciát vállalni, illetve van olyan bejegyzés is, amiben írunk a selejtes parfümökről, a nem stabil parfümöknél előforduló kiválásról, vagy épp arról is írunk, hogy miért döntöttünk amellett, hogy minden nis parfümünket egységesen parfüm minőségben, 30%-os parfümolajtartalommal készítünk. Egyébként azt hozzáteszem, hogy természetesen minden saját fejlesztésű nis parfümünkre Naturix tanúsítvánnyal is rendelkezünk. Tehát ne felejtjétek, ansa.hu, a kizárólag magyar fejlesztésű nis parfümök webáruháza.